Kedves Torontóban élő testvéreim, szeretettel köszöntelek benneteket innen Budapestről, és szeretnék gratulálni, hogy elindul a magyar nyelvű istentisztelet ott Torontóba. Ez volt a szívem vágya, ezért mentem ki, szeretnék ősszel is kimenni, meglátogatni, segíteni benneteket, hogy a magyarok meg tudjanak térni, és a kegyelem kiáradjon az életükre. Örülök, hogy elindítottátok ezt, legyetek álhatatosak, kitartók ebben, és az Úr veletek lesz ebben a szolgálatban. Tegyetek mindenkinek bizonyságot, hívjátok az embereket a megtérésre, mert közeledik Jézus Krisztus visszajövetele. Most van ennek az ideje. És becsüljétek meg a pásztorotokat, egy fantasztikus ember, és a családjával együtt, ott vagyunk teljes szívvel mögöttetek, és képzeljétek el, Isten annyira fontosnak tartotta ezt a szolgálatot ott Torontóba, hogy még egy kedves családot is küldött Budapestről, hogy ott legyen mellettetek, segítsen benneteket. Itt mi Budapesten hasonló cipőbe járunk, most költöztünk be az új G9 Omega Budapest rendezvényközpontba, ami egy hatalmas épületkomplexum, több ezer ember szellemi otthona is tud lenni, és mikor hazajöttök Budapestre, itt mindig szeretettel látunk, ez a ti szellemi otthonatok is. Úgyhogy üdvözlünk benneteket innen Budapestről, Isten áldjon meg benneteket, és veletek vagyunk ebben a szolgálatban.